Samsung Galaxy Tab A. Tájvánban először a kezünkben, Ádám bemutatta nektek ott a 9.7 incses verziót, én most megkaptam tesztre is. Itt Németországban is megmutatom nektek, hogy mi van a csomagban benne. 329 euróért itt látjuk a 4G LTE változatot, amit amúgy Wi-Fi-ként is lehet csak simán venni, akkor 1,5 GB-mal, így 2 GB-mal lesz majd kapható az a 9.7 incses táblagép. Sajnos a felbontás nem túl magas, 10G Hour Live a hátulján, ami azt jelenti, hogy 1024x768, úgy, mint az első iPad, amikor megjelent, akkor is kb. Olyan áron, mint itt ez az új Samsung Galaxy Tab A, úgyhogy ez egy kicsit kár, de ahogy említettem, ebben legalább több a RAM, és microSD-vel lehet majd a tárhelyet bővíteni, és 6000 mAh-es az aksi, és hátul egy autofókuszos 5 megapixel kamera van, miközben elő 2 megapixel találunk majd a Samsung Galaxy Tab A táblagépben. Ez itt a fekete, sandy fekete változat, én mindjárt ki is húzom a egyszerű kék csomagból, itt a táblagép, amúgy még a csomaghoz eléggé olcsó kis kínai dolognak tűnik, a Samsung kezd itt is spórolni, a táblagépekkel többet akarnak keresni, ez egy kicsit kár, úgyhogy itt a táblagép önmaga, mindjárt megnézzük, hogy mi van itt a dobozban, itt látjuk majd, hogy csak egy rövid leírást találunk majd, nem annyira izgalmas, van egy kis töltő egység persze, ez majd 2 A 5 V-tal tölti nekünk fel itt a Samsung táblagépet, és van egy USB, micro USB kábelünk, amivel majd fel tudjuk tölteni, vagy azt a 16 GB belső tárhelyet majd fel tudjuk tölteni más dolgokkal. Lássuk itt, hogy néz ki a táblagép, önmaga még egyszer, utána láthatok a rövid bemutató videót, hogy most látjátok a kicsomagolóban, a feketé az így néz ki. Persze tükröződik most a képernyő, van itt elő egy kis gomb, mindig amivel be tudjuk kapcsolni a képernyőt, 5.0-ás lollipop van rajta, van egy visszagombunk, meg van egy utolsó applikációs gombunk, és már így nekünk, hogy 100 GB ingyen tárhelyet kapunk Microsofttól, hogyha beregisztrálunk 2 éven át, nem is olyan rossz. Itt alul van egy micro USB, meg egy felirató csatlakozó, van 2 hangszórónk, ezen az oldalon nem találunk semmit, ugyanúgy tetején nincs semmi, csak egy kis matrica, ami majd az van rája, hogy Qualcomm 4G, mivel ebben egy Qualcomm processzor van benne, aztán van egy ki- és bekapcsoló gombunk, hangmerőszabályzónk, és egy microSD, meg egy SIM-kártyolvasónk is, mert ugye ez a 4G LTE változat, nem csak a Wi-Fi. Aztán van egy kamera, 5 megapixel, az előbb említettem itt egy kicsi Samsung logó, amit alig látunk, és itt oldalt majd rá lehet csatlakoztatni, ugyanúgy, mint a Tab S modelleknél, itt ilyen kis előlapokat, billentyűzeteket, meg másokat, amit majd ehhez a Tab A-hoz lehet venni. Ha belenézzünk a rendszerbe, látjuk majd, hogy eléggé jól fut, persze nem olyan magas a felbontás, és sok a RAM hozzá, úgyhogy az helyes így. Itt majd látjuk, hogy igazából nincs sok app rá installálva, a Google appek külön egy ilyen mappában vannak, ugyanúgy a Microsoft appek itt, mint PowerPoint, stb. Mind ingyen rajta, és itt használható full a Samsung Galaxy Tab A készüléke, amit most megmutatom nektek, az a kamera. Az első lapi kamera azt mutatja most a 2 megapixellel itt, hogy a kamerám hogy néz ki, itt látjátok, hogy eléggé lassú, de persze nem olyan jó a fényviszony éppen, és ugye megfordítom ezt szövétanok, itt is látjátok a tükörkében hátul engem, itt a Winter Garden tükröződésében, hogy ez se olyan gyors, de teljesen tűrhető itt a Samsung Galaxy Tab A. Részletes bemutató játékokkal, más dolgokkal majd még megtaláltok persze a YouTube csatornánkon, köszönöm, néztetek, nevem Gábor Lázs, ez volt a Galaxy Tab A-nak a rövid bemutatója, majd összehasonlítjuk iPad 3, iPad Air-rel is nektek, úgyhogy legközelebb ne felejtsetek el feliratkozni hozzánk.